Nagy érdeklődés fogadta a Karintia Szója Szakmai Napok sorozat első állomását a Baranya vármegyei Bodán. A gazdák figyelme nem véletlenül fordul a szója felé, hiszen a termesztése mellett erős érvek szólnak. Ez az egyik legstabilabban termeszthető, igen nagy európai és jelentős hazai felvevőpiaccal bíró, kevesebb inputanyaggal is jövedelmezőbben termeszthető növény. A Karintia Kft. Szakmai napján Bene Zoltán cégvezető nyitó előadása mellett Németh Lajos meteorológus és Fórián Zoltán vezető agrárszakértő elemzései, partnercégek bemutatói és nagyüzemi kísérletek ismertetése gazdagította a programot. A Karintia Kft. Több mint 30 éve aktív szereplője a hazai agráriumnak, és hosszú ideje tartunk, mondhatom, hogy nagy sikerrel szója szakmai rendezvényeket itt Magyarországon. És úgy gondolom, hogy a hívószó, a takarékosság, az értékesíthetőség és a jövedelmezőség. Ebben a 3 pontban a szója megállja a helyét. Kutatási eredmények igazolják, hogy a szójának 5 fokkal magasabb a káros hőmérséklettűrés küszöbértéke a nagy területű tavaszi kultúrákéhoz képest. A szója jobban bírja a hőstresszt, és ez előnyt jelenthet, mert az előrejelzések szerint a következő évtizedekben is a hőmérséklet emelkedésére kell felkészülni, hívta fel a figyelmet előadásában Németh Lajos meteorológus. Az elmúlt 5 esztendőben szaporodott a szélsőséges időjárási helyzetek száma. A hosszú távú előrejelzések egyértelműen azt adják, hogy itt a Kárpát-medencében a következő évtizedekben, 2050-ig folytatódik a felmelegedés. Sajnos erre kell felkészülnünk. Nem csak az éghajlat változik. Az agrártámogatások, a termények értékesítésének lehetőségei, a munkaerőhelyzet merőbben más lett az utóbbi években. A gazdáknak követniük kell a változásokat, szorgalmazta előadásában Fórián Zoltán, az Erste Bank vezető agrárszakértője. Azt gondolom, hogy kritikus időszakhoz érkezett a magyar mezőgazdaság, aki még mindig a csigaházába bújva mutogat másokra, hogy ki a hibás ebben meg abba, az sajnos le fog maradni arról a rendkívül jelentős és mély átalakulásról, amit a magyar mezőgazdaság az elkövetkező években fog megélni. Mi itt az Erste Bank agrárközpontjából, amit van szerencsém vezetni, rövid és közép és hosszú távú előrejelzésekkel egyaránt próbáljuk támogatni az ügyfeleinket abban, hogy ezt a szemléletváltást nagyon-nagyon gyorsan kell meglépnünk. Most olyan időket élünk, hogy ha nem vesszük észre és nem lépünk, akkor nem fogja tudni a rendszerváltozást túlélni a gazdálkodási része. A Huminis technológiával végzett szójatermesztés eredményességét mutatta be az érdeklődőknek Vasili Zsolt, a Huminis Kft. Területi vezetője. A cég már 5. éve van jelen ezen a területen, ahol 300 hektáron biotermesztést is végez a partnerük. Itt az elmúlt 15 év országos üzemi és kutatói helyi átlaga azt mutatja, hogy 13,7%-os termésnövekedést tudunk elérni szójatermesztésben, 2 fenológiai fázisban kiutatott, célzott biostimulással és lombtrágya kezeléssel, plusz a minőségi értékeken is tudunk javítani, fehérértékeken 2-3 értéket, olajtartalomban pedig 5-6 értéket. A kezelés drónnal lett kiutatva, a drónban, a tankkeverékben hektárra 5 liter Condisol B+-es termék, 1 liter Solvitis magnézium, 1 liter Solvitis SK termék és 1 liter Solvitis Bormo termék került kiutatásra itt a virágzás kezdetének időszakában. Nagyon szép, vigoros, homogén szójaállományt látunk, nagyon szépen be vannak rakódva hüvelyekkel, és bizakodhatunk abban, hogy egy kiemelkedő termésmennyiség és magas minőségű hozam várható itt a szójában.